és Zsoli óvodába megy. Ez lesz Zsoli első napja. Zsoli, nagyon várod már az óvodát? Nem lehet, hogy Zsoli még túl kicsi, hogy óvodába járjon velem. Nem lesz baj, Peppa. Te is ott leszel. És Dino bácsi nem lesz egyedül. Dino bácsi. De én a nagyokkal szeretnék játszani. Nem Zsolival és a vacak dinójával. Jaj. Peppa nem örül, hogy Zsoli is oviba jár. Papa, biztos, hogy Zsoli már elég nagy fiú? Lesz itt baj. Na jól van, akkor jöjjön. Sziasztok! Gazella néni vigyáz a gyerekekre az oviban. Sziasztok! Ő itt a kisöcsém, Zsoli. Szervusz, Zsoli! Én is szeretnék egy ilyen kisöcsikét. Valóban. Dani kutyus vagyok. Ez egy dinoszaurusz? Az csak egy játékdinoszaurusz. Brilliáns! Dino bácsi! Dino bácsi! Hű, de megijesztettél. Zsoli az én kisöcsém. Brilliáns malac. Peppa büszke Zsolira a kisöccsére. Mutassuk meg Zsolinak, hogyan kell képet festeni. Zsoli nem tud szépen festeni. Akkor majd te segítesz neki. Igen, én ügyes vagyok. Megmutatom, hogy kell virágot rajzolni. Zsoli, megmutatom neked, hogyan kell virágot rajzolni. Először egy nagy kört kanyarítunk. Nem, Zsoli, nem pont azzal a színnel. Most hozzáillesztjük a szírmokat. Zsoli, nem olyan alakúak. Most jön a szár, meg a levelek. Kész van. Zsoli, mindent elrontottál. Lássuk, milyenek lettek. Egy virágot festettem. Ügyes vagy, Peppa. Zsoli pedig egy igazi dinoszauruszt rajzolt. Dino bácsi. Brilliáns! Szerintem Zsoli és Peppa rajzát ki kéne állítanunk. Igazán nagyon büszke lehetsz a kis testvéredre. Délután van. A szülők eljöttek a kicsinyeikért. Máskor is lejöhet Zsoli. Igen, és festhet nekünk még egy szép képet. Legközelebb mit rajzolsz nekünk, Zsoli? Dino bácsi. Még egy dinós képünk lesz. Akár meg is taníthatnál minket dinót rajzolni. Brilliáns! Igen, brilliáns. Brilliáns!